Nagyapa, miért hívtál? Ja, a németek, jönnek a németek! Jaj, csak te vagy az, ami ezt tettél! És itt van! Tessék! Tessék! Itt van! Betakarítva! Papa, gyere már be! Már én asszony! Na! Ja, gyerünk már, húzzad magadat! Itt vagyunk! Szia, lányom! Lányocskám! Mama, miért hoztad a papát? Megkértelek, hogy viseld gondját az unokáknak. Ő süket és öreg. Nina, hová hoztál minket? Amúgy sem fogom átírni a garást. Meghalok és mindent elviszek magammal. Papa, én vagyok az, a lányod. Skatyok, nektek pedig itt van a baba kihívás. Próbáljatok lájkolni és nyögni, mint egy papa. Egy, kettő, három. Nagyszerűek vagytok. Miért kiabálsz? Hallok mindent. Nyinka, mit mondott a titkárnő? Gyerünk, bök ki! Te, tízes vénasszony. Mennyire süket vagy? Miért csináltad ezt? Papa, az nem titkárnő, az a te lányod. Ó, Istenem. Hát ezek az unokáid. Azt a mindenit az ég adta világon, semmit se tudsz te. Jaj, kis unokáim. Kis lányocska, meg fiúcska. Na, mondjátok meg anyátoknak, hogy hallgasson ott bent a garázsban. Rendben, papa. Gyere be. Hát nem bírom otthon hagyni. Ott égne le. Az már öreg fej. Istenem, süket is, meg buta is. Tiszta öreg ember, mint mindegyik másik. Garázs! Nem is hallasz semmit. Garázs! Milyen garázs? Nézd rá! Azt a mindenit. Halló? How are you? Where are you? Where are... Hey, elődök! Miért nem ültök le az unokákkal? Most éppen a Malvin szigeteken kéne lennünk. Nem igaz, anya? Maldív? Papa, olyan intelligens vagy. Hogy lettél gazdag? Mondd! Szóval, mama, szerencse volt. Nyertem a lotton sportban. Oké, a bolondok szerencsések. Nézd rám, vőlegény vagyok. Nem sokára találok egy hölgyet, te pedig csóri maradsz. Na persze. Eladom valakinek az összes hitelkártyádat. Hiába hajkurászod a fiatal lányokat. Olyan vagy, mint mindig. Nem bírod elosztani a pénzt. Hé, mama és papa! Jaj, sziasztok, kis unokák! Köszönjetek anyukátoknak! Adós nekünk egy Malvinnal! Maldívval, öreg! Maldív, Malvin, mindegy. Miért nem esztek, mielőtt elmegyek? Kértek egy bögre teát? Persze, hogy kérünk! Papa, eszel te valamit? Hát, harapnék valamit. Amíg nem mondom, hogy elég, addig hozzátok. Ne aggódjatok, hoztam én mindent. Gyerünk, öreg. Ó, van bors. Gyerünk, van még. Menj, hozz még. Na gyerünk, hozz még borscsot. Gyerünk, menjél már. Gyerünk, siás! Ez káposztás leves. Finom, friss a tűzhelyről. Gyerünk még kotlettot. Gyorsan, öreg, gyerünk már. Menjél! Hát hol vagy már, öreg? Olyan lassú vagy. Megfőztem egy egész bikát már ma. Jaj, de lassú vagy. Menjél! Hozd ide a teafőzőt. Ígyunk meg egy kis teát. Tea nélkül semmit? Na, itt van a teaforraló. Mégis növényi tea, mama. Úgy növényes, igen, mint a homoktöv is. Na, most akkor ezt hova is tegyem? Hol van itt hely? Hát nekem van forraló, minek hoztátok azt? Van merőkanalat, szívem. Van kanalam. Fából készült? Egyszerű. Ennyi volt, anyjuk, gyerünk haza, nem akarok itt éhezni.
Miért idegesítitek a papát? Siessetek a merőkanállal. Mi? Gyerünk, papa, ülj le. Hozok neked mindent, amit csak szeretnél. Jaj, a hátam. Étterem! Van házhoz szállítás? Papa, de hát van ételünk. Megkóstoltam a ti borsotokat. Ne aggódjatok. Elviszem majd kertészemnek, hogy megpermetezze vele a virágokat. Igen, itt vagyok. Szóval szeretnék rendelni egy európai langusztát. Nekem rendelj még nyokkit, légy szíves. De hát ezzel mi nincs rendben? Jaj, édes kis szívem, mi csak a madagaszkári diétális vidrahúsból készült nyokit essük meg. Nem sajnálod őket? Nem sajnálod a papát? Hát nézd meg, hogy lefogyott, amíg itt vár 10 percet. Igen, igen, sovány vagyok, alig mozgatom a lábam, igen. Igen, igen, továbbra is vonalban vagyok. Ne feledd csak 2 európai langusztát. Aha. Ennyi volt. Megyek. Papa, legalább menj és játsz az unokáiddal. Mi van? Mondom, menj és játsz az unokáiddal. 100 évben egyszer látod őket. Mi történt bassz itt velem? Hát nem vagyok 100 éves. Hallok rendesen. Nagyapa, miért hívtál? A németek, jönnek a németek! Nagyon-nagyon rám ijesztettél. Szóval anyátok azt mondta, hogy játszok veled. Mit fogunk játszani? Na, szóval... Te kiszeded az orrszőrzetem, te pedig a fülemből az őrt. Fúj! Papa, mit találtál neki? Menj és játsz egy kicsit az unokákkal. Unokáim, mutasd meg neki a rituális sisakot. Csak küldd el azért őket jó messzire, messzire. Micsoda? Mindent hallok. Megint akarjátok a garázsomat. Csak próbálják meg. Meg sem akarjátok várni, hogy meghalljak. Nem is érdekel a te garázsod, bolond öreg. Menj és játsz inkább a gyerekekkel. Garázs, garázs, öreg fing. Hogy írassatok át szobát közös lakásban? Ez itt a furfangos kérdés. Na, sziasztok! Elrepültem! Szóval a Malvin-szigetekre. Maledív-szigetekre. Mi a különbség? A Malvinokra nem repültél el, nem? Nem repültem el, vásárolni voltam. Te pedig inkább játsz az unokákkal, nem láttad őket évek óta. Hello! Hi! Unokák! Tudtok bolondosat játszani? Nem. Na jó, van, akkor most játszani fogunk valami nagyon bolondosat. És itt van. Tessék. Tessék. Itt van. Betakarítva. Itt van, papa, a teára. Milyen teha, válpántok. Titeket, fiatalokat mindenre meg kell tanítani. Segíts megcsinálni a házimat! Haj, nem most, szívem, kérlek, nem. Papa, de nagyon nehéz! Papa, átvészek mindent! Túlélte a háborút, a gyárat, a nagyanyádat! Elbírok én ezzel! Na, hadd lássuk azt a nehéz házit! Petrov eladta az új zaporazsecet Ivanovnak. Jaj, de bolond ez a Petrov, hogy eladott egy ilyen jó masinát, ejjjj. Amennyire emlékszem, régen minden autó nagyon minőséges volt, nem úgy, mint most. Csupa rossz vas az egész. Jaj, nekem. Papa, figyelj! Jó van, figyelek, szívem. Na, mi a következő feladat? Eladta Ivanovnak az autót 1 millió forintért. Mit tudom, a fiás? Honnan fog szerezni ennyi pénzt? Ez az Ivanov, jaj! Dugjuk be a börtönbe Petrovot. Biztos profitáló.
Amikor fiatal voltam, emlékszem, hogy a spekuláns árulta nekem a tehenét. Kiderült, hogy az pika volt. Aj, milyen idők. Papa! Jól van, hallgatlak. Ivanov vett új gumiabroncsokat a saját kocsijára 100 000 forintért. A régiek elrohadtak. Emlékszem, amikor én is vásároltam új gumiabroncsokat, és valami szörnyű alakok szögeket szóltak szét az úton, mind a négyet kiukasztottam. Kár, hogy nem volt szíjam, kimentem volna, és akkor átadtam volna nekik, hogy csak úgy blau. De papa! Jól van, figyelek. Akkor Ivanov eladta az aporazsecet Szidrovnak 7 millió forintért. Ó, Istenem, visszaszívom, amit Petrovra mondtam. Ivanov a mafiózó. Nézd ezt a rókát, 200 rubel, és Szidrov mit gondolt? És én mit gondoltam? Elvettem feleségül a mamádat. Még az a jó, hogy nem került 200 000 forintba. Miért álltál meg? Folytasd. Na, mi van? Miért álltál meg? Gyerünk, folytasd már! Ennyi volt! Mennyit keresett Ivanov? Na látod, rövid mese volt, ugye? Na, megyek én. Papa, hova mész? Mi a megoldás? Megoldás? Ha tudtam volna, hogy muszáj elvennem a mamádat, én is kértem volna 200 000 forintot, vagy Zaporozsecet. Papa, segíts, hogy megcsináljam a házit! Na jó, nézzük. Papa vett már 5 gőzöst, meg 3 gyárat. Tudok számolni. Biológiából. Micsodát? Milyen jógiá? A sejtek regenerálódásáról és a bőr megújulásáról. Ó, ha mamádat kellene kérdezni, ő mindent megújít a testén. Csak húz és húz. A köldöke a homlokán volt. Biológia az ő területe. Csak kérdezz nyugodtan, mindent el fog mondani. Azt hittem, hogy az csak anyajegy. Én is azt hittem. Elment a kórházba tesztre, mint minden más hölgy. Amíg nem jött meg a 2 milliós szám lapasztikai műtétről. Aj, micsoda idők! Lés Brodov, az kicsoda? Ez az én papám. Szerettem volna látni az apádat. Hát ő is szintén valakinek az apja, nem igaz, Mary Johnson? Oké, Lés Brodov, értem. Drága papa, az unokája összeverekedett a suliban. Mit csináltál? Védtem egy lányt. Látják, védett egy lányt, önök pedig meggyanúsítják. Nem szép egy felnőtt nőtől, de nem ám. Igazából Ivanovnának azért adtam egyest, mert megérdemelte. Micsoda? Hogy is hogy bírtál megbántani egy ilyen szép, csinos fiatal hölgyet? Papa, 45 éves. Pontosan erről beszéltem. Ő egy gyönyörű nő. Most mit csinál estére? Meghívhatnám esetleg egy vacsorára? Papa, mindent elmondok nagymamának. Akkor tudja mit, jó hölgyem? Jobban meg kéne tanítani a gyereket így. 45 évesen. Itt van az én papám. Szerettem volna látni az apukádat. Hölgyem, ne aggódjon, nekem is van pénzem. Ó, olyan frissnek és üdvénynek néz ki, hogy azt hittem magáról, hogy Lotarev a testvére. És mit csinál az én legkisebbem? A semmi fontosat. Nem, minden nagyon fontos. Erről bírunk valami menő étteremben is beszélni, nem igaz? Papa, mindent elmondok a mamának. Tudja mit, legjobb, ha az új kocsiában jön el az étterembe. Hé, az az enyém! Ez itt a tiéd. Ez micsoda? Jegy a 28-as buszra. Sok mama utazik ezzel. Elmesélheted nekik mindent az úton hazafelé.